Szevasz Imre már! Még egyszer, szevasz! Hát ez pótolhatatlan. Ez pótolhatatlan. Beférünk ennyien, vagy többet kell fordulni? Fordulunk, mert nem értek el a mentesítőt. Jön az kézben. Na jó, akkor uraim, menjünk le a napot, balra. Aluljában kellene akkor jönni, urak. Még vagy éretben vagy, elég láttam. Nem igaz! Nem igaz! Arany Gyurikám! Igen, én. Szabad aztán a Peváni gyűjtsön. Mi van? Martinovics a küldetlen már. Hogy szolgál kedves megegészség? Azt mondjuk, hogy is a teljes. Mindenig előre is jöhet valaki, gyere vissza még, mert kell fordulni, jó? Beülhet hátra, ha. Brabantba is jöhet ki. A kapival, jó? Jó. Na, gyere, akkor menjünk. Beférünk. Megyünk a Brabanttal, gyere. Meg se ismertelek a Én viszont igen. Na, hát akkor szállj. Annyira sok itt a... Szóval egyre több dolog jön elő. Hát a tiéd! Hát a tiéd! Hát az helyén. Hát akkor... Azért van, mert túlka volt. Persze, hát tudja az izébe. Tudom. 21-es őrházba lakott. Igen. Na majd lassan megyünk, hogy videózás. Ez a Hártyányi Gyurka. A másik meg a Kertész Zsolt volt az a, gondolom én, a kisebbik mellette. Nagyon sokan összejöttek. Szegedi Jogóval minden onnan állítólag jöttek. Még a Martinovics is itt van. Igen. Jaj, de régen nem találkoztunk. Nem tudom, a Szaki temetésén találkoztunk. Vagy valaki más, én már nem is tudom. Na itt lakunk mindketten. Tudom. Igen. Ez is már húzódik a házpucolás, most már 2 éve. Megette a fene, ott az anyag lehet, hogy ma végig be is döglött. Azt mondták, Józsi bácsi maga lesz az első tavasszal. Hát aztán tudod, tavasz nem volt, szinte egyből nyár lett. Ja. Fagyok voltak, minden nem sürgettem, jöttek a szomszéd, onnan mindjárt jönnek ide. Jaj, azt egy hete ezelőtt azt mondja, Fekete volt. azt mondja, nem lehetne, hogy később jöjj. Hát mondom, mikor augusztusban, mondom, akkor gyertek augusztusban. Úgyhogy most augusztusban jönnek. Hát pedig most ez a másfél nagyon jó lett volna, mert nem volt az a meleg. Most nem, de Terranova, egyébként aztán meleg van. Terranova akármi van, és az viszont berobban, az nem a legszerencsésebb. Ez a bukkanót, ezt én csinálom. Hát az eredetlen. Sajnos ettől az állomástőkkel búcsúzunk. Jó napot kívánok, aki itt dolgozik. Nem Nyíregyházan. Ott is találkozhattunk, mert Miskolcon dolgoztam. Igen. Aztán most már régóta járom az országokban a központjára. Te vagy a vegyik. Egyesület vasúti erősáramú szakosztálya nevében. Elsősorban az idősebb kollégáknak engedjék meg, hogy bemutatkozzak, Stieber József vagyok, a szakosztálynak a titkára. Kérem tisztelettel, Bihatorbágy transformátor állomásra érkeztünk meg valamennyien.
és nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy a meghívást valamennyien elfogadták. Azon Biatorvágyi transformátor állomáson vagyunk, amit a Magyar Királyi Államvasutak 1993. február 25-én megjelent 11-es számú hivatalos lapjával, 1933 elnézést a szóbotlásért hívott életre. Engedjétek meg, hogy ebből a hivatalos lapból ezt a nagyon rövid idézetet felolvassam, mert úgy gondolom, hogy ez annak idején is egy történelmi emléknek induló alállomási és főnökségi alkotás volt, ami tulajdonképpen, hogyha végig gondoljátok, akkor 64 éven keresztül, mai nappal bezárólag is, és még egy néhány héten keresztül fog üzemelni. Ez pedig az a hivatalos lapi rendelkezés a következőképpen hangzik: villamos vonalfelügyelőségek szervezése. Nagy E 53.263/1932-es ügyiratban lett tárgyalva, ami 33-ban lett kiadva. A Budapest keleti pályaudvar komáromi vonal villamosításával kapcsolatban a Torbágyi transformátor alállomás üzemvitelére és a Budapest keleti pályaudvar bicskei vonal felső vezetékének fenntartására Torbágy állomáson, továbbá a bánhidai transformátor alállomás üzemvitelére és Bicske-komáromi vonal felső vezetékének fenntartására Bánhida állomáson villamos vonalfelügyelőséget, mint önálló külszolgálati főnökséget állítottunk fel, és e vonalfelügyelőségeket a budapesti üzletvezetőség alá helyeztük. Kelt Budapesten 1933 évi február 7-én a gépészeti főosztály igazgatója aláírásával Láner SK miniszteri tanácsos. Itt szeretném elmondani, hogy ebből a hivatalos lapból készült egy jó néhány másolat, ide ki fogom tenni, akik esetleg úgy gondolják, hogy emlékül szeretnék elvinni, van belőle megfelelő mennyiségben, egész nyugodtan vehetnek belőle. Mint ahogy mondottam, az alállomás 64. éve üzemel, és ez természetesen azt vonja maga után, ez a 64 éves üzem, hogy itt igen komoly munka folyt. Ezért én őszinte tisztelettel adózom, és azt hiszem, hogy valamennyien őszinte tisztelettel adózunk az alállomáson és a több lépcsőben átszervezett, ma Tatabányai villamos vonalfőnökségennek nevezett főnökségen több évet vagy évtizedet eltöltött, akár közöttünk lévő, akár az élő sorából már eltávolozott régi kedves kollégák iránt. Meghívásunkat elfogadott és körünkbe lévő mélyen tisztelt kedves nyugdíjas kollégákat. Felmerül az a kérdés, hogy miért is búcsúztatjuk ezt a transformátor állomást. Tulajdonképpen én gondolkoztam ezen, hogy mi ennek az oka. Hát egyrészt az első oka az, hogy idáig a MÁV a vasút villamosítás során mindig újabb és újabb vonalszakaszokat villamosított, és újabb transformátor állomásokat épített. Tulajdonképpen most 1996-ban jutottunk el odáig, hogy a 94 végén, vagy 95 elején megkezdett Budapest Hegyeshalmi vasútvonal rekonstrukciójával egy új, teljesen új, úgynevezett zöldmezős transformátor állomás épülhetett Biatorbágyon,
A vonalszakasz további 3 állomása pedig, hogy röviden tájékoztassam a megjelent kedves vendégeinket, úgy mint Tatabánya, Nagyszent János és Kimle alállomás helybe épült át, mondhatni azt Kimle viszonylatában, hogy 100%-ba átépült a villamos technológiai berendezés, Tatabányán majdnem 100%-ban, de nem egészen, és Nagyszent Jánoson szintén majdnem mondható, hogy 100%-ba átépült a transzformátorállomás. Itt Biatorbágyon a Százas út és a vasút között épült meg a fővárosi elektromos művek, az ELMű és a MÁV közös transzformátorállomása, amelyre elmondhatjuk, hogy 1996 évi, várhatóan júliusi üzembe helyezését követően valójában egy európai színvonalú, a mai műszaki követelményeknek maximálisan eleget tevő transzformátorállomás megépítésére volt lehetőség. Ennek a 4 transzformátorállomásnak, a hozzá kapcsolódó fázishatároknak a teljes rekonstrukciója, ezeknek a távműködtetése a transzformátorállomásokról, ez hozzávetőleg csak tájékoztatásul mondom, mintegy 1 milliárdos forintos beruházás igényelt. Ez volt tulajdonképpen az egyik ok, tehát idáig építettünk, és ez lesz az első transzformátorállomás, amelyiket üzemen kívül helyezünk, és ezt követően, erről is egy rövid tájékoztatást adjak, a villamos technológiai berendezéseket elbontjuk, a távvezetékeket, 120 és 25 kV-os távvezetékeket elbontjuk, a magas építmények megmaradnak, és a biatorbágyi önkormányzatnak fogja a területet átadni a MÁV. Helyesebben, azt is hadd mondjam el, ez a terület már akkor a tanács, illetve az tanács tulajdonába ment át, amikor ezen a nyomvonalon, a régi nyomvonalon megszűnt a vasúti forgalom. A másik oka ennek tulajdonképpen, ennek a búcsúztatónak az oka egy személyes emlék, amit nagyon röviden hadd mondjak el. Valamikor 1971-72-ben fiatal mérnökként debreceni igazgatóság vontatási osztályán dolgoztam, és egy kora nyári nap délutánján Debrecen állomás Gurító pályaudvarán, ha jól emlékszem, nem vagyok már benne biztos, egy 411-es sorozatú mozdony a Gurító dombról valamennyi tengelyével sikamlott és a kubikba borult. Kimenve a helyszínre, a helyszíni helyreállítást irányító mozdonyos mérnöknek jelentették, hogy felkészültek a mozdonynak az összevágására, mert egyszerűen már használhatatlanná vált. És akkor az a kollega, jóval idősebb kollega azt mondta, hogy nem, elvtársak, ezt a mozdonyt nem fogjuk itt összevágni, ezt a mozdonyt be fogjuk emelni, megadjuk a végtisztességet, és ezek után forgalmon kívül fogjuk helyezni. Nekem ez jutott eszembe, amikor felmerült szóba, hogy is lesz a transzformátorállomás bontása, hogy ehhez a transzformátorállomáshoz nagyon sok ember, nem tudom, hogy emberek százai, vagy több száz, hogy mondható, élete fűződik, innen indult az életpályája, és jutott el odáig, ameddig. Minden esetre talán azt is lehet mondani, hogy lelke van ezeknek az élettelen berendezéseknek. Nem szabad úgy ezekről a berendezésektől elválni, hogy ne adjuk meg az utolsó tisztességet, és ne vegyük tőle búcsút. Hát lényegében ez az, ami adta az alapötletet, és felkarolta tulajdonképpen ezt az alapötletet, és teljes egészében támogatta a Közlekedéstudományi Egyesület vezetése. És így indult el ennek a búcsúztatónak lényegében a szervezése. Ezért én szeretnék őszinte köszönetet mondani. Jelenleg egyéb rendezvény miatt nem lehet közöttünk a Közlekedéstudományi Egyesületnek a vezetése, de ezen helyről is szeretném megköszönni azt a segítséget és támogatást, amit ezen rendezvény megtartásához ők nyújtottak.
Külön szeretném megköszönni, és biztos vagyok benne, hogy későbbiek folyamán meg is fog érkezni majd a GYESEV vezérigazgatóságának, név szerint pedig a Varga György úrnak azt a igen hatható segítséget, amit szintén ezen rendezvény összevívásához és lebonyolításához adott. Külön köszönöm a Csapó Imre úrnak azt a nagyon alapos és lelkiismeretes munkáját, amelyet lényegében legalább egy hónapon keresztül végzett, és természetesen a Tatabányai Villamos vonalfőnökség vezetésének és valamennyi dolgozójának, akik lehetővé tették, hogy itt most mi ezen a KTE klubnapon találkozhatunk és a transformátorállomást elbúcsúztathatjuk. A programra vonatkozóan egy néhány elképzelést szeretnék mondani, mert tulajdonképpen a program teljesen kötetlen. Azt hiszem, én biztos vagyok benne, hogy valamennyien élvezettel fogjuk hallgatni azokat a bemutatókat, amit lehet, most elmondhatják a nyugdíjas kollégáknak, de hát ők 10 éve, vagy 15 éve, vagy 20 éve nem jártak itt ezen a transformátorállomáson. Biztos, hogy nagyon élvezetes előadást fognak tartani. Ezt követően a villamos vonalfőnökség vezetője, a Kolóz György úr tartana egy nagyon rövid ismertetést a főnökségnek az életéről, a jelenlegi helyzetéről. Na most kérem tisztelettel azért itten ahhoz, hogy mi itten hosszabb időn keresztül együtt beszélgessünk a régmúltakról, ahhoz természetesen szükség az, hogy néha azért együnk is valamit, meg ígyunk is valamit. Na most ez nem egy könnyű dolog. Ez volt tulajdonképpen a legnehezebb ezt megszervezni, de sikerült végül is, úgy mondják, ha nem így van, akkor majd mindenki elmondhatja utólag a véleményét. Ennek a szakmának a 3 legkiválóbb mesterszakácsát kérem szépen felkérni, hogy legyenek szívesek és készítsék el az ebédet, vacsorát, és közben természetesen amit lehetséges. Hát hadd mutassam be a mesterszakács urakat személyesen. Mayer Imre úr, aki most éppen paradicsomot fogyaszt. Kelemel András úr és csapata, tessék felállni, Kelemel úr. Novics Mátyás úr, a tatabányai főnökségnek a mesterszakácsa. Hol van? Majd jön. Javasolnám majd, hogy az idősebb kollégák mutatkozzanak be, hogy ismerjük meg valamennyien majd egymást. Kérném szépen, néhány fontosabb tudnivalót szeretnék még elmondani. A transformátorállomás ezen nevezetes alkalommal kénytelenek voltunk, sajnos nem tudtuk elhalasztani, 120 és 25 kV-os berendezéseinek karbantartását készítjük elő. Ebből kifolyólag a 120 kV-os távvezetéki szakaszolótól a 25 kV-os kitáplálási szakaszoló közötti 120 és 25 kV-os berendezések feszültségmentesítve lettek. Munkaengedély ki van adva, úgyhogy a transformátorállomás primer és szekunder oldalról le van kapcsolva és földelve van. Szeretném a tisztelt hölgyek és uraknak a figyelmébe ajánlani, hogy a KTE tagnyilvántartó lapjai itt vannak, nagyon szépen kérem valamennyiötöket, akik KTE tagok vagytok. Akár korábban kiállítottátok, vagy nem állítottátok ki a nyilvántartó lapot, most állítsátok ki, hogy én azt majd magammal tudjam vinni, mert a nyilvántartás sajnos nincs meg. Ebben megjelent Lászlóknak kívánjak e helyről is nagyon jó erőt, egészséget,
Isten éltesse őket, és természetesen a Péter Pálokról se feledkezzünk meg, kérem szépen. Elnézést, hogyha még valamiről megfeledkeztem, akkor azt vegyétek úgy, hogy szintén elmondtam, vagy pedig kérem, akkor természetesen majd, hogy egészítsétek ki. Köszönöm szépen! Kedves kollégák! Fiatalabbak, és még fiatalabbak, és fiatalok. Aki itt van, és ide el tudott jönni a hívószóra, kivétel nélkül az én szememben mind fiatal. A szívében biztos, a lelkében biztos. És nagy-nagy öröm látni azokat a tanítómestereinket, akik közül én itt nem egyet úgy találtam, még, hogy az oszlop tövében dolgozott, oszlopon dolgozott, vagy éppen az irodában vezényelte azokat az embereket, akik az oszlopon dolgoztak, akik lehetővé tették, hogy a hegyeshalmi vonalnak ezután a 4 vonalfőnöksége alállomása után ebben az országban a villamosítás rendszeren más vidékre is kiterjedjen, akik ennek a szakmának a vezetői, művelői voltak, és még ma is azok. Nap további programját hasonló kötetlenül, és most már nem biztos, hogy asztal mellett a jelenlő házimádását, a vezénylői jóétvágyat, ételmet, mindenkinek képességei, kapacitása szerint az italmat, és hogyha van a poharukban, akkor is. Jó, Hát akkor tessék, kérem jelentkezni, jöhetnek a korosztályok. Idősebbek. Ki az idősebben lép? Kérem szépen, megvan? A Jóisten éltesse és adjon neki nagyon jó erőt. Nagyon-nagyon nagy szeretettel köszönhetjük sorainkba, mert úgy gondolom, most ne vegyétek rossz néven, de azt hiszem, hogy egy kicsikét ilyenkor az ember elfogódott lehet. Nem nagyon volt még alkalom arra, hogy ilyen kedves régi jó kollégákat együtt köszönhessük. Én kívánom és javasolom, hogy az elkövetkezendőkben azért bizonyos időközönként erre legyen lehetőség, és szívből kívánom, hogy még sok ilyen összejövetelre tessék hozzá. Hát volt főnök urak, szólaljatok meg, jelentkezzetek egymás után. Ide, kérlek szépen. Nem tudom, hogy lehet-e hallani az én hangomat arra hátrafelé. Hát én is már meglehetősen régen, 1947-ben, 47 végén kerültem erre a vonalra. Hát azóta ismerem ezt a területet úgy, ahogy voltam, hát Tatabányán, annak idején még Bányida volt a neve, annak a vezetője, aztán össze-vissza mindenütt, végül is az egész egybe került. Sok-sok átépítésen működtem közre, vettem részt, és a Tiber Jóskának a felszólításának majd eleget kell tenni, és hát az asztalt megbontjuk, hát azt hiszem, hogy hát a berendezésnek a régi mutogatását, amire emlékszem, azt szívesen meg fogom tenni. Hát azért már felejtek minden, hiába sajnos az így van. Elég hosszú idő telt el azóta. Egyébként a Pécsbandi bácsira még emlékszem. Úgyhogy... Hát... Mindenesetre én is jó étvágyat kívánok a uzsonnához, ebédhez, aztán amikor megbontjuk az asztalt. Természetes. További főnök urak,
Kedves Béla, nincsen felmentés. Nem tudsz. Hát akkor csak azt tudjuk elmondani, hogy nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntünk téged is itt, személy szerint. Főnök egy időben. Hát tisztában vagyok vele, mint volt Biatorbágyi főnököt, és kérjük azt, Elődöm itt van mellettem. és kérjük azt, hogy a legközelebbi Béla, a legközelebbi ilyen találkozó alkalmával, akkor már lesz fogsorod, pótoljad majd kérlek szépen, amit most elmulasztottál. Kecskés Laci bátyánk, gyere, légy oly kedves, fáradjál! Te most direkt fogyasztottál, ugye? Igen. Hát kérem tisztelettel, kénytelenek vagyunk mindezek után a Simon urat is megszól. Felálltál, Laci bácsi, kedves, akkor gyere! Mert mondanám, hogy akkor tisztelt HC osztály, KPM, kérem tisztelettel csak annyit, hogy amikor én a vasutat kezdtem, és pályaüzembe helyezés volt, és a vezérigazgatóságról kint volt a horvai főtanácsos, mérnök főtanácsos úr pályát üzembe helyezni, és amikor elmondta, hogy KPM vasúti főosztály, Római 1 főosztályának 6. szakosztálya, nem, a 6. az 6. volt, pályás, 6. főosztály. Kérem, tisztelettel gondolok ezekre az urakra, és tisztelettel köszöntöm az Oroszvári László urat, mint a KTE szakosztály, vasúti erősáramú szakosztályának egyik elnökségi tagját, és köszönjük szépen, elfogadtad a meghívást, tiéd a szó, Laci bácsi, kedves. Kedves barátaim, én ugyan eredetileg nem kívántam szót kérni, felszólítottam Martinovics Pista barátomat, akivel a 7C-ben, 1949-ben 7C villamos osztály, amit a Józsi barátunk most emlegetett már, akkor kezdődött egy ilyen felsővezetékéses, alállomásos csoport, és akkor miután a Pista barátom MÁV ösztöndíjas volt, ennek következtében ő választotta először a szakmát, mert leültettek egymás mellé, és azt kérdezték, hogy mondd meg, hogy te mit akarsz csinálni. Alállomást vagy felsővezetéket. Martinovics beszél először, mert a Martinovics az MÁV ösztöndíjas volt. Martinovics azt mondta, alállomás. Oroszvári, te mit választasz? Mondom, ami marad. Így lettem én felsővezetékes. És aztán így folyt tovább az egész. Együtt villamosítottunk. Kezdetben az első munka, éppen most beszéltem erről a témáról. Kiküldetésben voltunk Moson-Magyaróvár és Hegyeshalom között, aki akkor még a háborús károk helyreállításán, tehát a villamosüzem helyreállításán folyt, és elnézést kérek, hogy én ilyen neveket mondok, de akkor a mi főnökünket úgy hívták, hogy Szivák György, aki a felsővezeték építési főnökség vezetője volt, és tagadják egyesek, de marhavagomba laktunk, amikor azt a helyreállítást csinál, hiába tagadod, ott se voltál. Arról nem beszélek, hogy például nagyon jó és értelmes kolléga, és azt kell mondanom, hogy barátok lettünk később. Ez volt a Szakácsi Károly, aki itt most helyre raktak engem, hogy nem Torbágyon volt gödörásó kezdetben, mint munkás, hanem Bánhidán. Hát esküszöm, ugye ilyen vén szivarok, mint én, már elfelejtik, hogy mi a különbség, hogy Bánhida vagy Torbágy között. Sajnos Szaki bácsi sincs már köztünk. Csatlakozzatok azon, hogy pár szót szeretnék szólni olyan jelenségről, amiről mi nem tehetünk, hanem csak az a hatalom, amelyik ott fönt van.
Képzeljétek el, amikor történt a Matuszka Szilveszternek a teste, akkor én előző nap este fél 12-kor akkor indult tudniillik egy gyorsvonat, amelyik Bicskén is megállt. Az volt a szándékom, hogy ebbe a vonatba beleülök, és azzal megyek Bicskére. De megvolt az a luxus igényem, hogy nem fafados kocsiba, hanem párnás kocsiba szálljak. Azon a szerelvényen a párnás kocsik elől voltak. Ha az a mindenható hatalom ott fönn nem gondoskodik, akkor én most itt jelenleg nem lehetnék előttetek. Másnap hazamentem, mert kulcsom volt a szüleim lakásához a Vetten utcában, és másnap, mikor elmentem Szentmisére, megszólalt valaki hozzánk. Mit csináltunk mi előző este? Ott értesültem arról, hogy mi történt Torvágyon. Nagyon kérlek titeket, ne csodálkozzatok azon, hogy rámutatok erre a felsőbb irányításra, és azzal zárom soraimat, hogy mélységes hálával köszönöm odafönt annak a mindenható hatalomnak, amelyik a mi életünket, valamennyiünkét irányítja. Isten áldjon meg valamennyiünket. Nem voltam itt főnök, még művezető se. Hangosan, de hangosan Imre. Akkor feláll. Állj fel! Úgyis jó. Akkor mindenki hallja. Itt jó? Csak ne fordítsál. Ki a legrosszabb? Hallja, akkor jó. Én! Ki? Te. Jó. Én ugyan nem voltam itt főnök soha, de még művezető se, de azért sok mindent el tudok mesélni, olyan dolgot, ami idáig nem hangzott el és érdekes volt. Hát én 1940. augusztus 26-án kerültem ide, akkor az volt a módi, hogy az embereket betették a kényszereti esélybe, kezébe adtak egy utasítást, az egyetlen utasítást, a B1-est, és azt meg kellett vágni, és majd a vonal felügyelő meg levizsgáztatja 5 napra, 6 napra, így, hogy satszolt meg, hogy mennyit Hát kérem szépen, én is vagy 4-5 napig tanultam az utasítást, miközben megjelent a pálfalvi barátom is, mert az 3 nappal fiatalabb évvel kell ismerjük. Na, kérem szépen, Gyimesi István volt akkor itt a fő. Felhívtak, hogy menjek a mérnök úrhoz vizsgázni. Mérnök úr, az a cég. Leültetek, azt mondja, hogy hát akkor meséljek valamit arra, hogy mit tanultál az utasításban. Hát próbáltam elmesélni. És azt hittem neked vissza. Hát én azt mondja, tudja maga, mi az a szakaszolás? Persze, tudtam elmondani. Le tudnál rajzolni? Ezt nem tudom lerajzolni, elmondani el tudom, de hogy úgy lerajzolna, hogy a szabványt, azt nem. Hát a fázis határ,
Az se. Hát hogy nem tudja? Hát nem mutatta nekem senki. Én ugyan megnéztem, mert valakit megkérdezte a barátok közül, és bemutatták ezeket a dolgokat, hát az el voltam utasítani. Na jó, oda vitt az ablakhoz, és mondja, látja azt a fazekat ott le? Az mi? Hát az a fazek volt a 128-as megszakott. És az ott mellett, amit most is lehet látni, hát ezek a válogató szakaszok. Na jó, hát aztán még valamiket kérdezett, elküldött, el van ítéve igaztatás. Arról nem tudom, hogy adtak-e papírt akkor, vagy nem adtak, de minden esetre levizsgáztak. Pár nap múlva, nem tartott hét, jött a hír, hogy a Sipos úr, aki akkor az Éni osztályos volt a valamilyen előadója, jön látogatni ide. Hát akkor az állomásnak a befogadó mérete jön. Itt lett az autók állnak ott a kapu környékén, azt hiszem kijelpítődik az idő volt. Egy hatalmas betonkagos tömeg azt mondták, hogy azt a kavicsot ki kell hordani hétfő reggelre, meg a kerítést végig be kell mázolni zöld. Mert ő azt mondja, hogy a közben is nem készül. Azért nem, én azt mondtam, hogy azt mindenkinek be kell jönni, az a péntek délután, szombaton, vasárnap, meg el nem intézik, addig itt kell lenni. Hát mindenki bejött egyetlen ember kivételével, egy csoportvezető kivételével. Annak volt bátorsága nem bejönni a mezőfinek. Hát úgy körülnézett, mindenki a mezőfinek nincs. Hát hol van? Vasárnap se jött a mezőfinek. Hétfő reggel azt mondta a vérdek úr, hogy mezőfő jöjjön fel. Ja, nem, itt még kint valamit hallgat, itt csináltuk valamit, és azt mondja, hogy Gyimesi a mezőfinek, mezőfi, hol volt maga tegnap előtt? Azt mondja, otthon vérdő. Az miért? Azért, mert beteg lett a baknyula. Mi lett magának beteg? Azt mondja, a baknyula. Azt el kell mondani, hogy divat volt a nyulát, mert háború volt, kevés volt, meg volt, és sokan a mezőfi házi nyulakat terjesztettek. Jó van mezőfi. A mezőfi 3 nap múlva a horvát Kimlén találta magát. Azért csak ott nem volt messze balállomás. Hát csak nem volt kollektív nem volt messze balállomás, igen. Hát például ilyen szigorú volt, nem lehetett ott nem csinálni vagy nem megcsinálni valamit, amit mondanak. Persze, hogy könnyen.
egyszer fordult elő, de jó nagy hangja volt. Hallottam ilyesmiket, de neki hoztam annak idején a kaját, az evédet. Igen? Nem, hát elbújtam most öregen. Azt, hogy megettem 8 golyakilós vagy és kenyeret, az csak egy dolog. Meg egy tál paradicsomot, meg hagymával. De sört, és akkor én azt mondom, hogy jól érzem magam, nekem az elég. És utána még nyomatják velem azt a kurva pár. Nem kell. Nem kell. Nem kell. Kár, hogy elvették tőlem azt a munkaengedélyt, mert akkor robogtathattam volna, hogy leállom. Fejezem ki, hogy eljöttek erre az ünnepélyes alállomás búcsúztatóra. Nem szeretném azzal a programmal, amit a Stéber úr rám kirólt, hogy ismertess. Hát én is vagyok el, hogy volt egy utolsó olvasónak a Marosság, egy utolsó, szóval nem lehet elképeszteni, azt mondja, hogy tényleg utolsó. A hústeles már megtalálják. Hát most szokták csészíteni előtte, és aztán úgy szokták. Hát igen, szóval ezt kérem szépen, nem láttam már. Nem mondják, hogy jó és kellett egy egymás mellett aztán csak a és egyáltalán Emlékszem, itt a másik komár kivágásra kerültek hátul, és a vagy nyárták, és voltak hátul. Mindenkinek megvan még a hármas csak a kocsi mellett. Én is speciál értettem, hogyha... Én köszöntem már, mikor jöttél. És csapolódni. Mi szoktunk találkozni.
Hol vagy? Ez ilyen vékony kis víz volt, mikor először... Kérlek szépen az a kristály tisztítőt, vigyázolhatják Én mindig tőled mentem példát, hogy ők akkor... Oroszvári Laci bácsi itt ecsetelt a vasútvillamosítás történet sorát. Mikó Imrét alig hallottam, mert a szél elvitte a hangját. Én nem akarok a régi múlttal foglalkozni, csupán csak annyit, hogy úgy vélem, hogy a mai nap, vagy a mai nap környezetében lévő időszak a vasút villamosítása, a Magyar Állam vasútnak villamosítása területén egy újabb mérföldkő lesz. Olyan információk vannak, hogy a mostani kormányzat elfogadta a nagy programot, és 4 éves keserves húzavona után talán el fog indulni az újabb vasútvillamosítási megújhodás. Az elmúlt évtizedek alatt 32-től talán ez a harmadik az a jelentős mérföldkő, ami megint egy vasútvillamosítási reneszánszt fog jelenteni. És nem csak a felső vezetékben, a vasút korszerűsítésben, hanem nagyon bízunk abban is, hogy a vasúti villamos járműgyártóipar is fellendül. Azt nem merem mondani, hogy a Ganz lett, de valaki fog gyártani majd villamos mozdonyokat is. Személy szerint a mai nap nekem jelentős abból is, hogy most innen 60-ban megyek, 60 város polgármestere többünket megkeresett, hogy valaki valamilyen kötődéssel kötődik 60 városához, meghívták a mai napra. Valonnan ki kutatták, hogy a vasúti pályafutásomat 1956. augusztus 1-én 60-i fűtőházban kezdtem. Szénrakodó munkásként. Fűtő is, igen. És köszönhetem azt, hogy madzagos lettem Oroszvári Lászlónak. Igen, madzagos. És köszönhetjük azt, hogy akkor az 50-es évek végén a szakembereket úgy kiválasztották, és a villamos szakemberek közé sorolom magam, és ne tűnjön szerintelenségnek. Beindította a második főelektrikusi tanfolyamot, és azt követően a továbbképzéseket, és nehezen, de azért mégiscsak megindult a vasútvillamosítás 1969-ben, az igazi fellendülés. Bízunk, hogy ilyen fellendülés lesz a következő évtizedben, és akik itt vannak, fiatal kollégák, jól nézni az arcukra, fiatal kolléga, Marton és Pista a legfiatalabb, sőt, Vés Bandi bácsi a legfiatalabb, hogy egy ütemes és egy nagyon szép vasútvillamosítási munka, csapatmunka fog elindulni. Mindenkinek
jó szórakozást kívánok, és külön Jóskának meg a Közlekedéstudományi Egyesületnek köszönöm, hogy össze tudta toborozni a társaságot, és tényleg a teljes vasútvillamosítási generáció, akiknek valamikor valaha közük volt, jelenben vagy jövőben, azok is csak találkoztak. Mindenkinek köszönöm a munkát, jó szórakozást kívánok! Majer Imrét üdvözlöm, mert azt még nem üdvözöltem. Arra gondoltak rám, Kimlén a 24 éve, hogy nyugdíjban vagyok. Orosvári László mérnök külön van, de mindenkit, aki annak idején fegyvertárs volt és munkatárs. Én a Matuska szilveszter robbantása előtt 7 nappal jöttem ki Torvágyra, 17-et magammal, és fogtunk neki a Rocet mérnök úr és a Davidson angol szerelők irányításával Torvágy és Bánhida alállomások belső berendezésének a szereléséhez. Magát, a rajzokat, kötekszám megkaptuk, és mint egy Märklin játékot a szabadtéri vasszerkezeteket kezdtük összeállítani. A rajzon meg volt jelölve a vasszerkezet száma, és mondom, hogy a játékot összeszereltük a horganyzott vasszerkezetet 5/8-as csavarokkal. Ahogy elkészült egy tender, azt mindjárt a kőművesek beállították a helyére. Végigvéztem a kábel útjait. Végig rendeztük az olajkapcsolót. A 80 literes tartányos régi olajkapcsolót, amelyiket motor működtetett, aztán egymás után robbantak fel, mikor már üzemeltek. A lényeg az, hogy ez volt 1931. szeptemberében, mert szeptember 9-én úgy tudom, Torvágynak búcsúnapja volt, és ugye azt megelőzőleg történt szombaton, illetve a vonatrobbantással. A vonatrobbantással kapcsolatban 3 felvételt csináltam, és még a csendőrség is meghurcolt bennünket, mint villanyszerelőket, mert ugye én Istvánterki főműhely villamososztályból kerültem ki, mint így talán a legfiatalabb bordája a társaság. Idős emberek voltak a munkavezetőim, de mindegyiktől tudtam tanulni, mindegyiket szemmel kísértem.